A Hajtsunk a biztonságra szlogennel meghirdetett rendezvényen a legkisebbek a junior bike futamokon versenykedtek egymással, azok, akik egy kellemes biciklizésre vágytak, sóstyóra tekerhettek ki, a vállalkozó kedvűek pedig a tokai körforgalomnál visszafordulva teljesíthették a 65 kilométeres távot. A rendezvény igazolta, hogy a kerékpározás mennyire népszerű a megyeszékhelyen. Ha valaki most kimegy a Kossuth térre és a környékre, ezt látja, és külön öröm, hogy rengeteg gyerek van, tehát a junior bike úgy látom sokkal nagyobb létszámú lesz, mint tavaly. És hát örülünk egyáltalán annak, hogy ez már második alkalommal, és remélhetőleg folytatódik ez a program, mert nagyon fontos az egészséges életmód, közlekedés biztonság szempontjából, hogy a szlogán is hajtsa biztonságra, gyerekeket megtanítani a sapka, sisak viselésére. A város sportkoncepciójában kiemelt helyen szerepel a gyerekek utánpótlás sportja, illetve a tömegsport. Na erre most itt mind a kettőre látunk nagyon jó példát. A rajt Tokaj cél közötti távnak több csoportban vágtak neki a kerékpárosok, elsőként a leggyorsabbak rajtoltak el. Az első helyen beérkező Horváth Zsoltnak valamivel több, mint másfél órára volt szüksége a 65 kilométer teljesítéséhez. Nehéz volt, mert volt több olyan versenyző, akinek nem a sprintje jó, hanem folyamatosan el akartak szökni a mezőnytől. Csapattal, a Winnibike-kal mi igyekeztük folyamatosan kontrollálni a többiek segítségével, és hála Istennek jól sikerült a vége, terv szerint. A kerékpáros programok mellett több kísérő rendezvény is szórakoztatta a megjelenteket, akik egy kellemes nap élményével távozhattak a Brinda Fesztiválról. Mi csak pozitív dolgokat kaptunk. Az egyik visszacsatolás az, amikor jó magam is a sóstói úton csak mosolygós arcokat láttam szembejönni, de úgy gondolom, hogy az emberek jól érzik magukat, a gyerekek is, a felnőttek is, tényleg nagyon sokan eljöttek. Pozitív dolgokat kaptunk vissza. A regisztrációk összesítése után kiderült, hogy több mint 2000-en szálltak nyerekbe a második alkalommal megrendezett Nyíregyházi Bringa Fesztiválon.